Igazából az előfizetési rendszer ki maximalizálja a Customer Lifetime Value-t. Ez itt a Hello Seller. Online üzletfejlesztés webshop tulajdonosoknak. Bővítsd ismereteid és növekedj a Hello Seller tudásbázisával. Köszöntelek titeket! Ma egy nagyon szuper kis témát hoztam, mégpedig marketing témakörben, az előfizetési modell vállalkozói szemmel, illetve a Customer Lifetime Value kapcsolata, és hogy kicsit átgondoljátok, vagy értsétek, hogy miért trendi, vagy miért fontos az előfizetési modell, és miért fontos tudnotok és ismernetek a CLV, vagy úgy is szokták, hogy a LFT, azt hiszem a Google meg így írja ki, a lényeg a lifetime value, tehát hogy amit az ügyfél nálad elkölt kb. 1-1,5 év alatt. Azt hiszem a Google alapvetően 120 napot néz, de az egyébként semmire nem való. Vannak 90 napon belüli visszatérő vásárlók aránya jó, de már azt is érdemes nézni, hogy 1 év alatt visszatér. Tehát, hogy aki mondjuk a Black Friday alatt vásárol nálad, az utána 1 éven belül a következő Black Friday-ig, tehát nem abban a sales periódusban, visszatér hozzád és vásárol el újra. 1-1,5 évet érdemes nézni, amiből már jó számokat lehet kiszűrni, és ugye az a lényege a Customer Lifetime Value-nak, hogy amikor te eladsz valakinek egy terméket, azt az illetőt behoztad az oldaladra, arra te egy acquisition costot, egy ügyfélszerzési díjat fizettél, és azt te szeretnéd visszakapni. Tehát nem szeretnéd azt, hogy neked a nettó profitod ezt ne tudja kitermelni, mert ő csak egy terméket egy vásárlásnál vesz, és mondjuk azon lenne 1200 forint hasznod, de azt elköltötted, mert ennyibe került annak az embernek a behozatala a webshopra. Ha pedig annál többet költesz, az meg nagyon-nagyon rossz. És hogyha viszont többe is került a beszerzése az ügyfelednek, de ő visszajön 3 hónap múlva, 6 hónap vagy 1 év múlva és vásárol tőled újra, akkor már megérte kiadnod, mert azzal a vásárlással együtt már nagyobb lesz a nettó profit, amit nálad hagy, mint amit te elköltöttél az ő megszerzésére. Tehát ezt nézi a Customer Lifetime Value, és ez egy nagyon fontos adat. Na most mondok egy olyan példát, hogy megértsétek, hogy miért fontos az előfizetés. Gondoljatok arra, hogy sétáltok nyáron az utcán, és valaki ott ül egy kis asztallal, és egy ilyen finom kört és almás hűs limonádét árul jéggel, személyes tapasztalat nagyon jól esett, és ezt adja neked mondjuk 500 forintért. Te fogod, megveszed, megiszod és elsétálsz. Az az ember ki van szolgáltatva annak, hogy kik azok, akik azon az utcán végigsétálnak. Ha van náluk víz és nem szomjasak, nem is fognak feltétlen vásárolni. Ha pedig oda is mennek, még neki meg is kell győznie őket, hogy igen, de ez azért finom, mert körtés és almás, és vedd meg és próbáld ki, nem adom drágán. Tehát minden egyes embert meg kell, hogy szerezzen, és az ember elsétál, és soha többet nem látja, soha többet nem vásárol nála. Az 500 forintból mondjuk eleve 300 forint volt a műanyag pohár, meg még 50 forint az a lé, ami belekerült. Tehát nincs is rajta, csak egy emberen csak 150 forint haszna. És mondjuk még ő költött az asztalára, a marketingre, és akkor már kapásból el kell, hogy adjon legalább 50 limonádét ahhoz, hogy nullára kijöjjön. Na most ezzel szemben gondolj egy életbiztosítóra. Az életbiztosítónak mondjuk fizetsz havonta 10 000 forintot, ami 10 éven át egyébként 1,2 millió forint egyetlen egy ügyféltől. Hogyha már ott 50-100 ügyfélről beszélünk, vagy még többről, több 100 millió forint bevételről van szó. Ennek töredékét kell neki időszakosan kifizetnie egy ember kapcsán, és mindeközben ő ezt az összeget befekteti, és kamatoztatja. Na most látod azt, hogy aki egyszer egy embernek egy alkalommal értékesít, ellentétben azzal, aki havi rendszerességgel, előfizetéssel, feliratkozással értékesít, ő milyen hasznot, profitot tud elérni egy ügyféltől,
mekkora Customer Lifetime Value-ja van. Igazából az előfizetési rendszer ki maximalizálja a Customer Lifetime Value-t. Hogyha minden hónapban, minél rövidebb időközönként, rendszeresen, tehát nem negyedévente, hanem havonta, hanem mondjuk 2 hetente megvásárolja valaki tőled a szolgáltatásod vagy a terméked, akkor fogod tudni elérni a maximum Customer Lifetime Value-t. És ez a cél. És ezért van az, hogy bejön az előfizetési modell a webshopoknál, ezért van az, hogy minden ügyfelemnek ajánlom, minden ügyfelemnek elmondom, hogy igen, legyen kitéve, igen, gondolja át, hogy mit tudom én, 3 hónapig nem lehet leiratkozni, utána lehet, de akkor megpróbáljuk még tovább ott tartani őt, mert hogy ez itthon viszonylag újnak számít, a tavaszi expókon ugye újdonságként kerül bemutatásra, hogy vannak már kutyaeledelesek, akik ezt használják, holott máshol ez már egy 1000 éves történet, tehát én egy 6-7 évvel ezelőtt az Amazonon Németországban már a samponomat előfizetési rendszerbe rendeltem, hogy mindig rendszeresen X alkalmanként küldje. Természetesen első alkalommal, amikor kipróbálom, nem fogok előfizetni. Viszont ha tetszik, visszajövök a shopba, nem az lesz, hogy megveszem a vegyél 2-t együtt, vegyél 3-at együtt, ez annyira trendi itthon, és nem értem, hogy mi mögötte a logika egyébként, mert nagyon sok termékből nem veszel meg egyszerre ennyit. Mondjuk egy samponból igen, de mondjuk egy olyan termékből, ami egy kúrára szolgál, kúra jelleggel végzed, abból egyet is egy évben csak egyszer veszel, tehát annál teljesen felesleges. Ami pedig olyan, hogy nem elég időtálló, tehát változik a minősége idővel, abból se fogsz megvenni rögtön 2-3-at egyszerre. Tehát ez a fajta gondolkodás, hogy most vegyél többet, és én arra adok több kedvezményt, szerintem nem előremutató. Sokkal inkább előremutató az, hogyha a kedvezményedet nem egy termékhez kötöd, hanem kosárértékhez, vagy pedig lojalitáshoz, előfizetéses rendszerhez, tehát vagy hűségprogramhoz, vagy pedig arra, hogy előfizet. És hogyha ő előfizet, tehát rendszeresen vásárol nálad, amivel a Customer Lifetime Value-t, ami a nettó profit, amit te szerzel azon az ügyfelen, kimaximalizálod, akkor adsz neki kedvezményt. És akkor van miből adnod, mert akkor van annyi marketing büdzséd arra az egy emberre, hogy mondhatni visszafizess neki abból, amit nálad költ. Amíg ez nincs meg, nem fizet elő, nem jön visszatérő vásárló. Ugye ez a visszatérő vásárlásnak egy újfajta csali metodológiája, úgymond, de az ügyfél is nyer vele. Mert ha te olyan terméket árulsz, ami 60 napra elég, akkor ha ő 2 havontára feliratkozik, az neki is jó, mert nem kell 2 havonta, amikor már elfogyott, hát már nem tudok, most megint rendelni kéne, nem volt rá időm, be kell lépni, leadni, stb. Nem, automatikusan csak kimegy a rendelés. Egyre inkább akarjuk majd egyszerűsíteni az életünket, tehát Dubájban konkrétan a paradicsomot meg tudod rendelni házhoz. Tehát kicsit ebbe kell gondolkodni, hogy ha futurisztikusan is hangzik valami, vagy kicsit távol áll tőled, meg a mindennapjaitól, akkor is át kell gondolnod, hogy milyen irányba megy a technológiai fejlődés, milyen irányba megy a digitalizáció, milyen irányba mennek a vásárlói szokások, hol akarunk mi vásárlók időt spórolni, hogy tudjuk ezt megtenni, és ezért is fontos például az, amiben a 2-vel ezelőtti podcastben volt szó, hogy először márkahűséget, először márka ismeretet, bizalmat építsünk, hiszen azok az emberek lesznek a minőségi értékes vásárlók, és őket lehet előfizetésre is rávenni, mert már elköteleződtek feléd. Az, akit csak egyszer egy leértékelős kampánnyal behozol, ő nem lesz elkötelezve a márka iránt, a filozófiád iránt, a termék iránt, ő nem lesz neked az ideális, hosszú távon magasabb Customer Lifetime Value értékkel, ügyfél élettartam értékkel bíró ügyfeled. És ez a célod, mindig ez a célod, hogy ezt növeld. Ne gondold azt, hogy a te terméked nem lehet előfizetéses. A HelloSelleren is lesz előfizetés, annak is megvan a maga modellje, de lehet előfizetéses egy vitaminbogyó, lehet előfizetéses egy liszt, amit újra vásárolsz, mert mindig fogsz sütni időközönként. Viszont ezért is van az, hogy marketing szempontból a legsikeresebb termékek a napi használatú termékek. A tusfürdő, a só, a cukor, az élelmiszer, mert ezeket napi szinten rendszeresen többször használod, többször újra kell töltened, rendszeresen meg kell vedd a WC papírt, a zsebkendőt, és ugye én csodálkoztam rajta, hogy az Amazon piackutatás során 7 évvel ezelőtt kiderült, hogy
hogy a WC kefét is nagyon sokan cserélik, nagyon sűrűn. Ezek a folyamatosan újra tölthető termékek, tehát mint a tusfürdő, fogkrém, arctisztítók, ezek azok, amik a legalkalmasabbak előfizetési modellre, amik a legalkalmasabbak arra, hogy visszatérő vásárlókat építsünk, és emiatt a leghosszabb életű termék életgörbével, illetve márka élettartammal rendelkező brandek vagy termékkörök igazából azok ezek, mert ezeket újra és újra el lehet adni, és újra meg lehet győzni ugyanazokat a vásárlókat, hogy jöjjenek vissza és vásároljanak. Úgyhogy ebben érdemes gondolkodni, átgondolni, hogy neked melyek a legjobb termékeid, amiket rendszeresen visszatérően vásárolnak, mert az sem mindegy, hogy mondjuk van egy 20%-os, ami már nagyon jó, nagyon-nagyon jó, 20-25%-os visszatérő vásárlók aránya. Nem csak azt nézed meg, hogy mennyien vásárolnak újra tőled, hanem azt is megnézed, hogy melyik termékeket. Tehát mik azok a termékek, amiket nem egyszeri alkalomra, nem csak valakinek ajándékba, nem csak kipróbálás, és hát jó is volt, meg nem is, hanem annyira megszeretnek, hogy rendszeresen újra vásárolják. Ezek a te bestseller termékeid, ezzel tudod a legnagyobb customer lifetime value-t elérni, ezzel fogod tudni a visszatérő vásárlók arányát ilyen kampányokkal és ilyen előfizetési modellekkel növelni. Na, ezt szerettem volna ebben a podcastben átadni, és tartsatok velem, mert fognak jönni könyvajánlók is, fognak jönni más üzleti témák, amik igen érdekesek, olyan marketing nem stratégiák, hanem ilyen kis nüansznyi ismeretek, amiket be lehet, ilyen praktikák, amiket be lehet vetni. Szerintem érdemes lesz. Kíváncsi vagyok a véleményetekre, úgyhogy ne felejtsetek el megint csak kommentálni, és akár vitatkozni erről a témáról is. Én szívesen veszem, hiszen a cél az, hogy egy tudásbázist hozzunk létre, meglátjuk, hogy kinél mi működik, miről mit gondolunk, és mik a tapasztalatok, mert ugye a tapasztalatokból tudunk tanulni, ami nem feltétlen kell, hogy a sajátunk lehet másé is. Várlak titeket újra a következő podcastnél, addig is legyen szép napotok, sziasztok!